Igen, a feleségével, aki egy ott a közgatások alatt meg is szülte egy szülött fiát. Mert nem kaptak helyet a záráson. Pászorok anyáztak kint a vidéken. És ennek idején őrizték nyájukat. Kukorékol a kéményben. Rója! Hallod, de pajtás azt mondja! Gombolja! Gombolja! Ölj a kettő, három, tanítjárba, gurúd! Rója! Rója! Hazád, olyan, ébredjetek, ébredjetek! Ki vagy te? Égből küldött enged Isten, hogy az örömhírt hirdessem. Hiszen ma megszületett, aki meggyövendöltetett. Egy mi dolog ez? Ej, mit jelent ez? Fúj, örömöt mondok nektek, kik itt jelen vagytok. Megszületett Betlehemben, aki megváltotok. Rossz istállóban, szalmában, jászolban fekszik a messiás ebben a nagy folyton. Kelj fel, öreg, indulás! Vár ránk a messiás! Állj, kura téra, baka téra, élhetetlen gyúgyók, a babszeg okassa! Amit kúlyogatsz a fejem fölött, félre vagy már aludni! Csapófát az öreg alá! Csapófát a nagyapád térje alá! Felbír még az öreg a maga erejéből is állni! Nem félek, csak a szívem nagyon remek. Jöjjön öreg Betlehembe. Hova? Debrecenbe? Nem, Betlehembe a kis Jézuska imádására. Elég már! Mit vegyünk a kis Jézusnak ajándékul? Egy báránt és egy sajtot. Ilyen szegény pásztoroktól elég lészen.
Talán még az aranynál is többet tészel. Már két hete vagy három! Öreg anyákat várom! Nézd csak! Ott jön! Jól látom? Tüdős! Tájas, huppantos! Jó estét! Van-e hibám? Vagy károm? Ha anyáját én vezetem, nincs ott semmi veszedelem! Na, hány az óra, öreg? Három feltájítőre. Feküdjünk a földre. Az öregnek kicsi kell. Alig iszik. Bukik fel. Juhászim. Pajtásim! De elaludtatok! Ennél a nagyjájnál egyedül hagytatok! Mind úgy alszik, mint az összeesett duda. Ilyen hideg életen nem is csoda. Milyen szép a vetlen. Fényességet lát szemem. Ki vagy te? Száldulj! Ébredjetek! Égből küldött engem is, hogy az örömhírt hirdessem, hiszen ma megszületett, ki megjövendöltetett. Hely, mi dolog ez? Mit jelent ez? Új örömöt mondok nektek, kik most jelen vagytok. Megszületett betűnőt, nem váltotok. Rossz istállóban, szalmában, jászolban fekszik a messiás ebben a nagyfonyban. Gyerj fel, öreg! Indulás! Vár minket a messiás! Kuratéra, bakatéra, élhetetlen gyurgyóka! Van szekokasa, mit kurjogatsz a fejem fölött? Miért nem hagysz már aludni? Tapófát az öreg alá. Velünk van az Isten. Nem is félek. Csak a szívem nagyon remeg. Jöjjön a reg Betlehembe. Hová? Debrecenbe? Nem, Betlehembe, a kis Jézuska. Elég már! Mit vigyünk a kis Jézusnak ajándékul? Egy bárányt, egy sarkot. Ilyen szegény pásztoroktól elég részen. Elég részen. Talán még az aranynál is többet. Thank you.
hívni arra a figyelmüket, hogy áruházunk elméletileg 7 órája bezárt. Legyenek szívesek, fáradjanak a kasszához! Köszönöm! Már 2 hete vagy 3 öreg anyánkat várom. Nézd csak, ott jön. Jól látom! És már is puppantó szóvasték. Nagy Jim, már hívom, hogy Károm. Anyád, én veszetem, nincs ott semmi veszedere. De elaludtatok. Ennél a nagy nyájnál egyedül hagytatok. Mind úgy alszik, mint az összeesett duda. Ilyen hideg éjjel talán nem is csuda. Milyen szép a Betlehem! Fényességet lát szemem! Egy szép csillag, amit száll. Rozzant pajtánál megáll. Glória! Egy pajtás! Anya, szóval! Persze, hogyne! Mert jól betakarnánk, akkor hozzám hajolna, talán meg is csókolna. Boldogabb a széles földön, senki nem volna.
Vedd le pásztor a bundád. Takard be a Jézuskát. Nincs neki bundácskája, ázik-fázik lábocskája. Kedves kis Jézuskám, még csak takarót sincs. Szeretettel adom neked ajándékul kopott pásztor szűröm. Én majd az éjszakát nélküle is tűröm. Édes kis Jézuskám, egy kis bárányt hoztam. Az alomból szépnek leginkább ezt láttam. Én is neked adnám kerek a sajtócskán, de az út hosszú volt. Üres a kalisznyában. Talán elvesztettem esetleg meg esetem. Még ide értem, vide. Mit ad neki? Ne tölt fejed! Fejd a kecskét, hozzá a tejet! Köszönöm, pásztor, köszönöm, tiletek. És kívánok, a mennyben örvend lesz esetek. És ott csupa örömben éljetek. Köszönjük, fiaim, szép ajándékotok. Isten jutalmazza minden fáradt állatot. Áldja meg arcát, örök.